kedves vendégek, államelnök helyettes asszony, polgármester úr, államtitkár úr, tisztelt hölgyeim és uraim! Engedjék meg, hogy a bolgár közösség képviseletében köszöntsem Önöket ezen a mai napon, amely egy jelképes nap, több szempontból is fontos nap számunkra. Egyrészt, mert megvalósul egy régi álmunk, egy régi elképzelés, amellyel tisztelgünk és emléket állítunk őseinknek, a bolgár kertészeknek. Ezen a napon ünnepli Bulgária felszabadulásának évfordulóját, és a mai napon kezdődik meg az a rendezvénysorozat, amely a 100 éves jubileumi évadja, a Magyarországi Bolgárok Egyesületének 100 éves kulturális rendezvényeit megnyitjuk. Jelkép a mögöttünk felállított szobor és bolgárkút, a forráshoz vezet minket, az anyaországgal való kapcsolat. Én köszönetet szeretnék mondani mindazoknak, akik felkarolták ezt a kezdeményezésünket. A Bolgárországos Önkormányzat, a Magyarországi Bolgárok Egyesület, a helyi bolgár önkormányzat tagjainak, személyesen Papcsák Ferenc polgármester úrnak, aki mögé állt a kezdeményezésnek és a testvérvárosi kapcsolat aláírásánál ezt támogatta. Köszönetet szeretnék mondani Barta Ferenc főépítész úrnak, aki tanácsaival és igen rugalmas hozzáállásával segítette ennek a projektnek a megvalósulását, és minden támogatónak, annak a sok-sok magánszemélynek, akik megmutatták, hogy bár más időket élünk manapság, mégis van több 10 bolgár és magyar barátunk, aki támogatta a kút felállítását. Köszönetet szeretnék mondani a Nemzeti Kulturális Alapnak, és köszönetet szeretnék mondani Magyarország kormányának, az Emberi Erőforrások Minisztériumának és személyesen Latorcai Csaba helyettes államtitkár úrnak, hogy felkarolta a kezdeményezésünket. A mai napon jelképet és emléket állítunk, tisztelgünk őseink hagyományai előtt. Jelképes az is, hogy jelen vannak azok a települések, azon települések képviselői, Polikrajsté, Draganovo, Veliko Trnovo és Gornja Orjahovica, ahonnan őseink származnak. Tehát több mint 100 éve, amikor őseink eljöttek, aligha remélték, vagy bíztak abban, hogy ez a kapcsolat élő lesz. A testvérvárosi kapcsolatok kiemelkedő fontosságúak. Zugló és Veliko Trnovo, Gornja Orjahovica és Sziget Miklós, Halásztelek és Polikrajsté, Draganovo és Felső Zsolca. Ezek az élő kapcsolatok azokkal a településekkel, ahol a legtöbb magyarországi bolgár él, illetve ahonnan az őseink származnak. Engedjék meg, hogy egy talán személyesebb hangnembe folytassam a rövidre szánt köszöntőmet. Amikor bolgár kertész szobrot avatunk a Bosnyák téren, tehát nem mehetek amellett el, hogy személyes kötöttségem okán is, hiszen bolgár kertész család leszármazója, sarja vagyok, hogy olyan bolgár kertész család, akik még a mai napon is űzik a bolgár kertészetet, azon kevesek közé tartoznak sajnos már az 1-2 tucat bolgár kertész család, aki még képviseli azt a hagyományos kertkultúrát, amelyet az őseink itt meghonosítottak Magyarországon. Bennem kisgyerekként még él az emlék itt a Bosnyák téren, jobbra a csarnok mögött volt a Bosnyák téri nagybani zöldségpiac, ahol a 90-es évekig itt a bolgár kertészek voltak a meghatározók, és itt próbáltunk, akkor kicsikén bevallom őszintén, hogy mi a kertől próbáltunk menekülni, mert amíg a szemben lévő lakótelepen a lakótelepi srácok fociztak, lábtengoztak, bicikliztek, nekünk annak a 10-20 bolgár kertész gyereknek be kellett állni, mert piacnap lévén karfiót szedni, segíteni kellett az árupakoláshoz, néha buliba indulva még az autóval el kellett vinni azt a pár kötek poréhagymát és zellert, mert a oktogonon ki lehetett tenni a zöldségeshez. Ugye akkor ez így furcsán nézett ki, de tudtuk, hogy ez így van jól. De mit nyújtott nekünk így az évek távlatában, visszatekintve, az ember akkor mérlegel és látja, hogy a nagyapja által megteremtett kert és értékek, a család, a közös vasárnapi ebédek, a hagyományos ünnepek megünneplése a bolgár művelődési házban,
kötelezően csak bolgárul beszélünk otthon. És sok-sok apróság, aminek talán most így az idő múlásával érzi át jelentőségét az ember. A tisztességes és becsületes munka, a kétkezi munkásember megbecsülése. Nagyapáinktól egy olyan értéket örököltünk, ami erőt ad a mai napon is, és a napjainkban is, hogy tovább építsük azt, amit ők ránk hagyományoztak. Lehet, hogy ez furcsán hangzik, de ezzel az értékkel vagyunk többek. Ez a kettős identitás, ami végigköveti az életünket, ez az érték, amely, bízom benne, kijelöli az utat az elkövetkező évtizedekre, és a mai nap és a elkövetkező rendezvények lesznek a kapocs jövő, múlt és jövő között, és hiszem azt, hogy a következő évszázadokban is éppen ilyen emlékekkel és jelképekkel, amiket a szívünkbe hordunk és meg tudunk valósítani, megmaradunk bolgárként, megmaradunk a második hazánkban, magyar hazában, gazdagítva azt. Köszönöm megtisztelő figyelmüket. Гости на нашия празник са az ünnepségünk vendégei, нейно превъзходителство госпожа Маргарита Попова, вице-президент на Република България. Ő excellenciája Margarita Popova asszony, a Bolgár Köztársaság alelnöke. Нейно превъзходителство госпожа Бисерка Бенишева, извънреден и пълномощен посланник на Република България в Унгария. Ő excellenciája Bisiерka Benisheva asszony, a Bolgár Köztársaság magyarországi rendkívüli és meghatalmazott nagykövete. Доктор Csaba Latorcai, заместник държавен секретар в Министерството на човешките ресурси на Унгария. Dr. Latorcai Csaba úr az EMMI nemzetiségi és civil társadalmi kapcsolatokért felelős helyettes államtitkára. Dr. Ferenc Papcsák, kmetno община Zugló. Dr. Papcsák Ferenc úr, Zugló polgármestere. Госпожа Снежана Данева Иванова, заместник кмет на Велико Търново. Снежана Данева Иванова asszony, Veliko Tърново alpolgármestere. Госпожа Деница Коева, заместник кмет на Горна Оряховица. Деница Коева asszony, Горна Оряховица alpolgármestere. Господин Марин Тодоранов, кмет на Поликраище. Марин Тодоранов úr, Поликраище polgármestere. Господин Петър Суванджиев, кмет на Драганово. Петър Суванджиев úr, Драганово polgármestere. Позволете ми да поканя нейно превъзходителство госпожа Маргарита Попова, вице-президент на Република България, да произнесе своето приветствено слово. Engedjék meg, hogy felkérjem ő excellenciája Margarita Popova asszonyt, a Bolgár Köztársaság alelnökét, hogy mondja el köszöntőjét. Скъпи българи, искам най-напред толкова сърдечно да се обърна към вас и да кажа, че тази среща е много отдавна чакана. Tja беше планирана в средата на 2012 година. Először is szeretném elmondani önöknek, hogy ez egy nagyon-nagyon régóta várt találkozás, mert 2012-ben hívott meg engem Muszev Dancsó úr, hogy majd 2014-ben nyissuk meg együtt a Magyarországi Bolgárok Egyesülete 100 éves jubileumára, a jubileumi rendezvénysorozatát, és jöjjek el erre a szoboravatóra, amikor ez a szobor még nem volt biztos, hogy ténnyé válik. Уважаеми господин кмете, уважаеми представители на централната власт на Унгария, уважаема госпожо посланник, госпожо Бенишева, благодаря на всички вас, които направихте възможно днешния ден в толкова напрегнатия свят, с толкова тревоги, включително и тревоги за българското малцинство в Украйна, да бъдем заедно, да слеем в едно душите си и сърцата си и да отправим послание далече в света, за да бъдем спокойни, да живеем мирно. Nagyon örülök, hogy ma itt, azáltal, hogy együtt vagyunk, üzenetet tudunk küldeni az ukrajnai bolgároknak is, hogy velük vagyunk, és ez az üzenet
amely a békét fogja nekik hirdetni, egy nagyon speciális módon Vália Balkánska kozmikus hangján keresztül fog eljutni hozzájuk. Искам специално да се обърна към кметовете, които са дошли от Търново, от други населени места в България и да кажа, че това не е случайно. Българските градинари, които са дошли преди толкова време тук, most szeretnék a Bulgáriából érkezett polgármesterekhez fordulni, és elmondani nekik, hogy nem véletlen, hogy ők itt vannak. Ők azok, akik azokat a városokat, azokat a helyeket képviselik, ahonnan a magyarországi bolgárok elindultak. Először csak idénymunkára haza-hazatértek, majd letelepedtek itt, de sosem akarták megszakítani a kapcsolatukat az óhazával. És ezért is vannak önök most itt, mert az itteni bolgárok a becsületes munkájukkal, a munkaszeretetükkel kivívták maguknak a magyar társadalom megbecsülését, és bár nem a legnagyobb lélekszámú közösség Magyarországon, mégis nagyon nagy tiszteletnek örvend. Нека специално да благодаря в днешния ден на представителите на изпълнителната власт и на местното управление в Унгария, специално на господин кмета и на всички тези, които дават възможност събития като днешното да се случат. Няма как това да бъде факт, ако няма разбирателство, уважение и ако няма съпричастност и от двете страни. Szeretném megköszönni a polgármester úrnak és a végrehajtó hatalomnak, hogy hozzájárultak ahhoz, hogy ez az ünnepség és ez a szobor itt létrejöhessen, mert azt gondolom, hogy ez megértés és együttműködés nélkül nem lehetett volna. Most a parlament elnökével folytatott találkozómról jövök, ahol szintén arról beszéltünk, hogy a magyarországi bolgár közösség csak úgy tud elérni sikereket, hogyha együttműködve a magyar közösség eléri el ezeket. Искам отново да кажа, че съм щастлива за това, че заедно на днешния български национален празник ще можем българското малцинство, унгарците, аз като представител на българската държавна власт, госпожа посланика и представители на властите в Унгария, да изпратим глас за спокойствието в Унгария. Azt szeretném, hogy mi ma a bolgár államot képviseljük, és a magyar állam képviselői a kozmikus hang segítségével küldjünk megnyugtatást az ukrajnai bolgároknak, hogy békében nyugodtan tudjanak alkotni és élni, és nem csak a bolgárok Ukrajnában, hanem minden más nemzetiség is. И накрая бих искала да кажа, че тук някак си ми липсва човека, който направи възможен този празник. Хората, които творят с ръцете си и правят изкуство, но не обичат да са в светлината на прожекторите, които много не приказват, но творят красота. Аз съм убедена, че чрез красотата и чрез доброто ще спасим света. Много искам да поканя господин Огнян Кожухаров тук при нас, защото без него няма да е възможно да бъдем днес щастливи и да можем да празнуваме. Това е човека, който е сътворил красотата и чрез неговата красота ще изпратим всички наши сърдечни и красиви послания от тук и към Украйна и към всички далечни краища на света. Много ви благодаря, господин Кожухаров. Аз очаквах, че няма да се подредите тук, ще бъдете някъде назад. Nekem hiányzik innen egy ember, és ez pedig a művész, aki ezt az egész alkotást létrehozta, aki alkotott, aki a szépséget teremtette, mert számomra a szépség teremti meg az egységet. Én biztos voltam benne, hogy ő valahol hátul áll, hogy nem szeret reflektorfényben lenni, de mégis szeretném megkérni, hogy jöjjön ide közénk, mert ő nélküle ez a mai ünnepség nem jöhetett volna létre. Благодаря ви много и нека този ден да го запомним. Този ден на това място паметно, историческо за българските градинари, за историята, за това, което се е случвало далече назад в годините и много по-далече от 100-те години, времето, в което толкова много неща са направени от името на Лазар Иванов до Данчо Мусев днес. Толкова много хора са сътворили нещо и са направили така, че малката, компактна българска общност да бъде уважавана,
да бъде ценена и това се е случило на съвсем високо държавно ниво. Не случайно в края на 2009 година унгарското правителство е връчило свое високо държавно отличие именно на нас, на българската общност. И това е прекрасно. Това е знак за оценка, знак за съпричастност и заявка, че добра политика се прави по този начин, с единение и с уважаване. Legyen ez egy emlékezetes nap számunkra, amely a Magyarországi Bolgárok Egyesülete hosszú történetére emlékeztet minket, sőt még az előtti időkre is, Lázár Ivanovtól Muszev Dancsóig. Nagyon-nagyon örülök ennek az egységnek, nagyon kellemes ünneplést kívánok, és remélem, hogy az elkövetkezendő napokban egy kicsit meg tudjuk érezni egymást, egy kicsit meg tudjuk ismerni egymást. Моля господин Ференц Попчак, кмет на община Зугло, да произнесе своето приветствено слово. Felkérem dr. Popcsák Ferenc urat, Zugló polgármesterét, hogy mondja el köszöntő beszédjét. Köszönöm szépen a lehetőséget, tisztelt Ő Excellenciája alelnök asszony, nagykövet asszony, excellenciás nagykövet asszony, államtitkár úr, tisztelt elnök úr, kedves bolgár barátaim, kedves megjelentek. Egyrészt megható polgármesterként itt állni ezen a téren, mert hosszú évek óta vártunk arra a pillanatra, hogy ilyen ünnepségek legyenek itt. És megható azért is, mert itt ünnepeljük a bolgár nép hősi küzdelmeinek ünnepét, és 100 éves lett a Bolgár Egyesület, ami egy fantasztikus dolog. És engedjék meg, hogy külön kiemeljem testvérvárosunkat is, akik eljöttek Velikotarnovóból, megérdemlik a tapsot, hosszú út, van mögöttük 710 kilométer, fantasztikus barátság a miénk. Én két dolgot szeretnék kiemelni csupán, bár hosszú beszédre készültem, az egyik a barátságról, az úgynevezett fegyverbarátságról szól. Szoktam mondani, hogy a Jóisten mindig tudja, hogy az emberi közösségeket, az embereket hova sodorja. És engedjék meg, hogy Harrag Péter tanácsnok urat kiemeljem itt. И позволете ми тук да спомена за господин Петър Харъг, общински представител, общински съветник в Зугло. Egyszer bejött a szobámba és arra kért, hogy Velikotarnovo, az ősi cári város fogadjuk testvérünké. És nem volt az véletlen, hiszen ez a kezdeményezés egyből mondhatom, hogy perfektuálódott, meglátogattuk a velikotarnovói polgármester urat, illetőleg az ottani közösséget. És már rögtön az első este néhány pohárka után kiderültek a közös vonások. И още първата вечер, след няколко чаши питие, сме се разбрали за общите ни черти. Elmesélte az alpolgármester úr számomra, hogy a várnai csatába igyekezvén, sokat foglalkozom a történelemmel, a várnai csatába igyekezvén Hunyadi János megállt Velikotarnovóban, és több napot töltött ott. Заместник кмета на Търново ни разказа, че отивайки за Варненската битка, Ян Хуняди е спрял в Търново и изкарал там няколко дни. Nem is sem véletlenebb, hogy éppen itten Zuglóban választották Magyarország kormányzójává. Ezen a területen, ahol vagyunk. И каква случайност, че точно тук в Зугло, на територията на тази част от града, той е избран за губернатор на Унгария. Együtt küzdöttünk a magyarok és a bolgárok szabadságáért hosszú évszázadokon keresztül. Дълги столетия сме се борили заедно за свободата на българите и унгарците. Ez egyfajta fegyverbarátság volt a két nemzet között. Това е един вид приятелство по оръжие между двете нации. Aztán következett a hosszú küzdelem, amiből a magyarok számára, mert mi egyfajta picit mindig kesergő népként ismernek bennünket, következett egy hosszú időszak, a magyarok életében 150 év. След което е дошъл един период в историята на Унгария, една тъжна история, защото нас ни познават като такъв тъжен народ, 150 години. Na de mi ez az önök által elszenvedett több száz évért? Но какво е това в сравнение с 500-те години, които сте изстрадали вие? Mintát és példát adhatnak a magyarok számára a kitartásból és az értékeik megőrzéséből. Те могат да дадат пример за унгарците как трябва да се пазят традициите и как трябва да се устоява. És nem különben a szabadság szeretetük. И не по-малко и вашата обич към свободата. A második, amiről szeretnék önöknek beszélni, amiről elnök úr már említést tett,
a bolgár kertészeknek a jelentőségeit a településünk és Magyarország életében. Другото нещо, за което искам да ви говоря, е това, което господин председател вече е споменал. Това е ролята на българските градинари в нашата община. Elnök úr elmondta, hogy milyen szorgalmas, becsületes népek ingáztak hosszú éveken keresztül Bulgária és Magyarország között. Господин председател ни е разказал какви честни и трудолюбиви хора са идвали на гурбет дълги години в Унгария. És nem tettek semmi mást, vagy nem óhajtottak semmi mást, csupán családjaik boldogulását keresték. И не са искали нищо друго, освен техните семейства да преуспяват. Itt viszont mi mutattunk példát a világnak, és általában itt Magyarország mindig példát mutatott befogadásról és a türelemről, és befogadtuk a bolgárokat Magyarországon. Тук вече ние сме дали пример на света, както Унгария винаги е давала пример за приемане и толерантност, приели сме българите. És nem, hogy befogadtuk, hanem otthonra leltek nálunk. И те са намерили своя втора родина тук. Ez azt jelenti, hogy a fegyverbarátságból most már testvérekké lettünk. Което означава, че от приятелство по оръжие сме станали братя. Először is nagyon szépen köszönöm, hogy ilyen szép számmal eljöttek ide Zuglóba. Elnök asszonynak, hogy meglátogatott bennünket. Nagyon nagy dolog ez a számunkra. Първо искам да благодаря, че сте дошли толкова много хора тук в Зугло. Благодаря на госпожа вице-президент. За нас това е голяма чест. És engedje meg, elnök asszony, hogy a Szent István király Intelmei Imre Herceghez című műből egy idézetet hadd mondjak el. И ми разречете да цитирам от поуките на Свети Иштван към Свети Имре. Mert az egynyelvű és egyszokású ország gyenge és esendő. Защото страна с един език и една традиция е слаба. Ennél fogva megparancsolom neked, fiam, Затова ти заповядвам, hogy a jövevényeket jó akaratúan gyámolítsad és becsben tartsad. Да приемеш пришълците и да им отдадеш почит. Hogy nálad szívesebben tartózkodjanak, mint sem máshol lakjanak. Да се заселят, да се държат по... Да им е по-удобно, да им е по-хубаво да са при тебе, отколкото при някой друг. Én azt kívánunk mindannyiunk számára, hogy a Jóisten, a Teremtő adjon nekünk sok erőt ahhoz a békés, boldog építőmunkához, amit itt akár Zuglóban, akár az országban, akár Bulgáriában megkezdtek. Аз пожелавам за всички ни Бог да ни даде сила да свършим работата, която сме започнали за развитие, за изграждане на нови ценности, както и в Унгария, така и в България. És kívánom minden környezetünkben lévő testvérnépnek, így az Ukrajnában élőknek is, Dél-Európában élőknek is, Közép-Európában élőknek is, hogy békésen éljenek egymás mellett, mert csak ez hozza gyümölcsöt az emberek számára. И пожелавам на всички народи, които живеят около нас, както в Украина, така в Южна Европа, така и в Централна Европа, да живеят в мир, защото само така може да има хубаво съжителство. Köszönöm a bolgár nemzetiségi önkormányzatnak az ajándékot, mi befogadók vagyunk, nagyon örülünk ennek a szép ajándéknak, amit most leleplezünk. Благодаря на Българското републиканско самоуправление за прекрасния подарък, за който ние сме приематели и много се радваме. És kívánok önöknek nagyon szép ünnepet a mai napra, és nagyon sok hosszú évszázadot, hogy műveljék a kertjeinket is, és a saját kertjeiket is. Köszönöm szépen. Isten áldja Bulgáriát, Isten áldja Magyarországot. Пожелавам хубав празник за днешния ден. Бог да благослови България, Бог да благослови Унгария. Моля доктор Чоба Лоторцай, заместник държавен секретар на Министерството на човешките ресурси на Унгария, да произнесе своето приветствено слово. Felkérem dr. Latorczai Csaba urat, az EMI Nemzetiségi és Civil Társadalmi Kapcsolatokért felelős helyettes államtitkárát, hogy mondja el köszöntő beszédét. Múlt nélkül nincs jövő, s mennél gazdagabb a múltad, annál több fonálon kapaszkodhatsz a jövőbe. Babics Mihály. Nagyra becsült alelnök asszony,
excellenciás alelnökasszony, nagykövetasszony, polgármester úr, elnök úr, kedves bolgár és magyar barátaim! A hazánkban élő bolgárok az idén egy olyan eseményről emlékeznek meg, amely meghatározta a közösségük magyarországi megmaradását, jelenét, és jó eséllyel megalapozta a jövőjüket is. A 19. század második felében elsősorban a magyarországi nagyvárosok közelében feltűnő, intenzív zöldségtermesztéssel foglalkozó bolgár nemzetiségű kertészek éppen 100 évvel ezelőtt döntöttek úgy, hogy közös érdekeik védelmére, közösségük összetartására egyesületet alapítanak. Az egyesület azután megjelent minden olyan kezdeményezés mögött, ami az azóta eltelt 100 esztendőben segítette a magyarországi bolgár kolóniák életét, a gazdálkodást, az ünnepek megőrzését, a közösségi formálódást. Az alapítók, a nagyobb városok környékén kialakuló bolgár kolóniák vezetői jól tudták, hogy a közösség, az identitás, a nyelv és a kultúra megőrzéséhez nem elég az egyesület, ahhoz intézményekre is szükség van. 2 évvel a Magyarországi Bolgárok Egyesületének megalapítását követően megkezdte működését a Magyarországi Bolgár Ortodox Egyház, amely közadakozásból építette meg első kápolnáját 1923-ban Miskolcon. 4 évvel az Egyesület alapítását követően jött létre Budapesten az első bolgár általános iskola, amelyet még 2 követett Miskolcon, illetve Pécsett. A Magyarországi Bolgárok Egyesülete a mai értelemben is modern civil szervezet volt. Valamennyi célját a közösség egészének mozgósításával, közadakozásból érte el. Így épült a budapesti Szent Cirill és Metód bolgár ortodox templom, de az 1957-ben átadott bolgár kulturális központ is. Mint azt valamennyien jól tudjuk, az 50-es évek hazánkban nem az egyéni vagy civil kezdeményezések aranykora volt, a Bolgár Egyesületnek mégis sikerült megépítenie központját. Az épület azóta mind funkcióiban, mind méretében folyamatosan bővül, így szolgálva a közösség mind kiterjedtebb igényeit. Mára a kolóniákat létrehozó, az egyesületet megalapító családok szétszóródtak, beilleszkedtek a hazai társadalomba. A gyermekeik, unokáik, hála Istennek, máig megőrizték bolgár identitásukat, fogyószámban, de igyekeznek átörökíteni a bolgár nyelvet, a bolgár kultúra értékeit, és nem egyszer, miként például a Málko Teátró, mára már magyarországi bolgár kulturális értékeket teremtenek és közvetítenek, akár az anyaország felé is. Budapesten az egyik legnépesebb bolgár kolóniának a város mai 14. kerülete Zugló adott otthont. Éppen ezért külön öröm, hogy a kerület vezetése és kiemelten polgármester úr helyet biztosít a bolgár kertészek emlékét megörökítő szoborcsoportnak és ivókútnak. Magam és a kormány nemzetiségi ügyekért felelős államtitkárságának munkatársai is tisztelettel tekintünk a régi bolgár kertészek örökségére, és lehetőségünk szerint támogatjuk mindenkori utódaik a Magyarországi Bolgárok Egyesületében, vagy a hazánk különböző településein működő bolgár nemzetiségi önkormányzatokban aktív bolgár kezdeményezéseket. Ezért álltunk mi is jelentős támogatással az idei jubileumi év kezdeményezései mellé, hogy segítsük azokat, akik a mai emlékműavatást kezdeményezték és megvalósították. Befejezésül pedig engedjék meg, hogy köszöntsem a centenáriumát ünneplő Magyarországi Bolgárok Egyesületét, akik a novemberi hagyományos bolgárkertész ünnep Demeter napig nagyszabású ünnepségsorozattal készülnek az egész jubileumi évre. Isten áldását kérem önökre és további munkájukra. Köszönöm, hogy meghallgattak. Felkérem ő excellenciája Margarita Popova asszony, dr. Latorcai Csaba urat, dr. Papcsák Ferenc urat és Stáner Dimitar urat, a Magyarországi Bolgárok Egyesület elnökét, a szoborcsoport és ívókód leleplezésére. Бидейки благодарны за Твоите благодеяния, които си проявяла към нас, славим Те и Те възхваляме, благославяме Те и Те благодарим.
Възпяваме и величаем Твоето добросърдечие и здравска любов Ти казваме. Благодетелю и Спасителю наш, слава на Тебе, сега всякога и във вечни векове. Амин. Владико Господи, ние Твоите непотребни раби, след като се удостоихме даром с Твоите благодеяния, прибягваме към Тебе усърдно и според силите си Ти принасяме тази благодарност и като благодетел и Творец Те славим и казваме: слава на Тебе, Боже наш, слава Тебе. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Освещава се този паметник. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, единия Христо и във веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови молитвените Отец наши. Господи Исусе Христе, Боже наш, помилвай ни и не спаси, защото си благ и човеколюбец. Амин.